Minden belső teret dizájnossá lehet tenni. Különböző felületekben gondolkodnak a tervezők, ha térelválasztásban, fali dekorációban vagy bútorban alkotnak újat. Nem csak bútort készítünk, hanem a beszállítói partnereinkkel fúzionálva létrehoztunk egy olyan milliót, amivel egy otthon részletet tudtunk itt létrehozni. Nagyon divatos ez a zsalúziás megjelenés, amit ide próbáltunk becsempészni. Mindenből egy picit raktunk be, nem csak térelválasztóként, hanem evidens, közvetlen falfelületre is lehet ezeket az anyagokat helyezni. Nem ezekkel a mélységekkel, hanem merőben, vékonyabb lécekből el tudjuk készíteni ezeket a felületeket. Próbáltuk ki hangsúlyozni azt, hogy van egy tárgyalóterünk. A tárgyalótér, és például egy ilyen kiállításnak ugye vannak különböző adottságai. Én nem szeretem azt, hogyha irányított reflektorok fényeiben, hunyorogva kell beszélgessek bárkivel, ezért kitaláltuk ezt a zsalúziás megjelenést. Az étkezőasztal anyaga 12 mm-es kő, ami harmonizál a márványhatású dekorpanellel, mely utóbbi alkalmas bútorfrontnak is. Itt az első panelen amerikai diófurnérozott felületet gondoltunk tovább, amikor is az amerikai diófurnérozott felületből beépített szekrények, konyhabútorok, akár beltéri ajtók belső felületét készítjük. Az adott kiválasztott NCS kód szerinti fal színhez beállítva is el tudjuk készíteni ezeket a paneleket. Hogy hol tudjuk alkalmazni? Média szekrények, nappali, életterek, egy-egy sávját, mint egy kis szallagot masnit behelyezve, megtörve a homogén falfelületet. Ami körülmegy itt a standon, itt kívül belül ezeken a totemeken, ezek mind falburkolatok, itt egy-egy gondolatot, szösszenetet hoztunk ide a kiállítás területére. A második falpanelünk az egy tölgy furnérozott felület lakkozva. Népszerűek az új lenyomatmentes nanotechnológiás felületek is a trendekben. Utolsó panelünkbe faleveleket, egy picit a természetet, hogy be tudjam hozni abba a világba, ami körülvesz engem, és hogy minden embert próbálok megérinteni. Hoztam el ezt a faleveles megjelenést, ott egy metál-arany kifestéssel dolgoztunk. Ez a zöld szintén egy új lenyomatmentes nanotechnológiás felület, amiben egy CNC programírást követően húztuk bele ezt a mintát, amit szintén egy metálarannyal festettünk ki. Ez egy nagyon-nagyon különleges felület, ez egy tapéta, ami szövettapéta és 3D-s nyomatott szövettapéta. Ez egy fa intarziás tapéta. Ezeket a tapétákat fel tudjuk mi kasírozni a bútorlapjainkra. Neki köszönhetően nagyon egyedi felületű olyan bútort tudok elkészíteni, ami az adott helységbe tapétázás után tűhegypontosan beleillik, és megjön a harmónia. Például a vízálló tapéta is megjelenik az interiőrben. Így van, készültünk egy vízálló tapétával, folyamatosan folyik azon a tapétán a víz. Ezt a tapétát feltétlenül olyan vizes helységekbe javaslom, ami mondjuk fürdőszoba. És nálam a fürdőszoba azt jelenti, hogy nem kerámia helység, hogy mennyezetig van csempészve, hanem melvét, 140-150 cm-ig megjönnek azok a csempék, kerámia felületek, amik a lenti fröccsenő vizeket és a könnyen takaríthatóságot megoldják, vagy lehetővé teszik, és ez fölött, hogy megjön az az otthonosság még a fürdőszobá belterében is, használnám én ezeket a vízálló tapétákat. A belső tereket a lakásokban belső építés segítségével valósítják meg. Számít az elképzelés, az anyaghasználat, a szín, a 3D tervek és végül a projekt kivitelezése.